Megy? Megy. Mehet! Vedd fel, mert Pisti. Menjél, Gyula! Menjél! Gyengék! Töki neked nem hagynak lőni, vagy mi van? Ja. Töki. Tudtam, elmegyünk visszafogva. Nem tudom, csak értő kirúgni a fülüket. Ő már rég vezet. Állj, alus fel! Neked ki megkülönözni. Elmegy a Roli, azt mondja. Oda visszateszi. Július! Keresd Pistinek, haza! Minek emelitek a labdát? Támadj már! Még ezt is ki akarja cselezni. Még ezt is ki akarja cselezni, hogy én kapust is, basz még. Mi van már, he? Beakadt a labdát. Nincs még az egy percnek! Hát miért ráhúztad még egy? Azt mondja, húzzak rá. Beakadt Ki a mondta? labdát. Kállják, hogy egy percet húzunk rá. Miért húzzál? Melyek elő? Nyugi elhúzott, hogy azt mondjátok az egy percet kérre. Nyugi van. Melyek inkább előre, én. A vége! Pisti! Gyere nézd meg, hogy felevette. Megy az mutassa. De már most írja megint, hogy zelleme. Miért most mennyi az eredmény? 1-0. Ott van, vigyázz! Vigyázz, gyere! Róla, mit csinál? Ez a gyerek! Ezt a Roland nem belerúgni. Annyira beletekertél, most is látok, ment. Kell még ez az ellen? Már nem jó. Hát ne legyen be, mert Fel lehet ülteni. Töki! Hát ez a Giulio, menjél már tényleg! El se ugrál! Öcsi, ő levegőben rúgta. Adula! Ne basszátok ki, hatodik vagy hagyjátok már! Apa berúgta. Aki bátyja. Apád béna. rúg rá! Béna a faterod nagyon. Sehol hely. Na, megint. Inkább átadnál bazd meg a 100%-os Nem lesz már jó. Mit csinálsz? Mit csináltam? Hozzá ki nyújt, Giulio! Ott a Gyula szélen egyből. Jó, vissza is Giulio! Így nem lapjad. Azt hittem kijön. Legalább egyszer visszajönnél, nem állnál meg ott. Innen hogy érek vissza? Amúgy Menj nem oda! de kész volt. Így lefejezd, és így kapta el a fejét. Ketten álltok, Gyuci, Giulio, ketten álltok! Nem van Július! Támadja egy! Ketten elől áll! Hogy lehet jó gyerek? Keret! Minden lettek oda, hátra! Bombi! Nem láttam. Béla! Tudtam! Véletlenül, de hogy keresztben? Hogy keresztben rúgta? Ott volt az üres hely. Ideje volt 6 bull, már ideje volt 6 bull. Azt a mellé rúgta. Ennyi. Egy.
Szép volt. Kettő egy Gyuláéknak. Ati bácsi, megnézhetem? Hát nézem meg. Segíts már neki, Töki! Kifele! Kifele! Fele jó, haza! Kurva ege! Nincs ki! Jó nagyon! Megemelte nagyon. Gyere, zavar meg! Ez, ott áll! Ott áll! Na jó, nagyot mondtam! Ati, fogd meg a labdáját. Beleteszem a zsebedbe. Mivel? Add ide a telefonom. Menjetek, Roli, mert jöttem el, mint feladtatok el. Menjél! Menjél! Első fél is így. A második! Ne itt variáljál!